lesz holnap, hova indulj, merre tovább. Ne add fel, ne add fel, ne add fel, mert itt vagyunk, hogy kezed fogva lerázzuk a tegnap porát. Kedves nézőink, a Családok Átmeneti Otthonában járunk, ahol az otthon munkatársai a Tesco Magyarország Start a Jövőért pályázatán vesznek részt. Céljuk, hogy meseterápiás foglalkozásokat, családállító programokat és színházi nevelési előadásokat hozzanak el az otthon lakóihoz. Indul. Mi volt az inspirációja ennek a projektnek? Hogyan született meg az ötlet? Családi otthonában dolgozok, és látom a családoknak az elakadásait. És úgy gondoltam, hogy ezen valamilyen módon muszáj segítenem. Ezért inspirált az ötletet. Megtapasztaltam a meseterápia és a családállításnak a jótékony hatását. Tudom, hogy mire képes, tudom, hogy mit hoz magával. És arra gondoltam, hogy ez a mi családainknak nagyon jó megoldás lenne. Ne add fel, ne add fel, mert bár nem tudod, hogy mi lesz holnap. Hogyan segít a meseterápia a gyerekeknek és a szüleiknek feldolgozni a problémáikat és az elakadásaikat? A meseterápia egy csodálatos módszer. A főhőssel haladunk végig az élethelyzeteken, de igazából a segítő tulajdonságai azok, amelyek hiányoznak a személyiségünkből, ezt kell integrálnunk. Ha elfogyna az út alólam, segít-e, ha tudnak rólam? Hogyan tud a családállítás módszere segíteni ezeknek a családoknak a feldolgozatlan problémáik kezelésében? A családállítás egy olyan módszer, egy olyan önismereti módszer, amely a családi rendszerben gyökerező mintázatokat, illetve traumákat keresi meg, tárja fel és oldja fel. Ezzel megindítva az életünkben lévő problémáinkat, illetve segítve a haladást. Nem ítélkezik, hanem segít megkeresni a problémáknak a gyökerét, ezért érdemes nyitottan fordulni a módszer felé. Hogyan segít a színházi nevelés abban, hogy a résztvevők jobban megértsék a saját élethelyzetüket? A színházi nevelési program során igazából egy fiktív világot építünk fel, amely mégis alkalmas arra, hogy valós tapasztalatokat szerezzünk, és azt majd alkalmazzuk a saját életünkben is. Ezért kérünk, figyelj most ránk, így adj reményt, kinek nincs már.